Hát akkor adjon a Jóisten mindenkinek áldott szép estét. Nagy szeretettel köszöntöm Áder János köztársasági elnök urat és kedves feleségét, Herceg Anita asszonyt. Külön köszönöm az elnök úrnak, hogy elvállalta személyesen a Csángó Bálnak a támogatását, és itt van velünk, most együtt ünnepel velünk. Köszöntöm ugyanakkor nagy szeretettel az Amerikai Egyesült Államok, valamint Szlovénia és Ukrajna nagyköveteit. Ezek után bemutatkozom, Antal Tibor vagyok a Gyimesekből. Van, aki már a tavaly látott, még azelőtt is. És nagy szeretettel köszöntöm a kedves közönségünket, mindazokat, akik eljöttek, hogy megismerjék így közelebbről is a Csángó kultúrát, Csángó kultúránkat. Hát tavaly, ha emlékeznek önök, még akik itt voltak, akik nem voltak itt, azoknak mondom, hogy egy csángó lakodalommal mutatkoztunk be itt a színpadon, együtt mulattunk egy nagyot, én nősültem meg. Az asszony nem örvendett nagyon, de meg kellett szokja, nincs mit csinálni. És azt elárulom önöknek, hogy a nász éjszaka olyan jó sikerült, hogy most az idén már meg tudjuk hívni önöket egy keresztelőre. Úgyhogy mindenkit biztatok arra, hogy az én példámból tanuljon, használja ki ennek a jó sötétségnek a lehetőségeit, és jövőben minél többen kereszteljenek, és lássanak bubát. Mert hát ugye az idén egy Csángó Radinába, babalátóba, vagy bubalátóba, hogy nálunk mondják, invitáljuk önöket, a kedves közönséget. Az idén is Gyimesekből, valamint Moldva több településéről, Pusztinából, Forrófalváról, Klézséből, Magyar faluból és Somoskáról érkeztek vendégeink, akikkel közösen bemutatjuk ezt a babalátót. A fotókat, amiket majd itt a kivetítőn fognak látni, Csoma Gergely készítette. A műsort szerkesztette Benke Gráci és Diószegi László, a műsornak a rendezője pedig Diószegi László. A Csángó Bál szervezője a Kisebbségekért Pro Minoritate Alapítvány, Moldvai Magyarok, a Moldvai Magyarokért Szövetség. Fogadják nagy-nagy szeretettel a Csángó radinásokat.